fejezte be a versenyszámot, az ideje 3 perc 24 másodperc. Inkább üljél ide, jó? Ugye a telefonomat is összetakosodni. Szeretném kérni a pályaszolgálatot itt velem szemben, hogyha látjátok, hogy leesett egy labda, kézfeltartással kérném jelezni, mert itt a hangszórótól nem minden esetben látjuk. Jó, köszönöm. Klusóczki Tímea érkezett a pályára, skarlátnyergében felkészítője Hojka Szilvia. Lovas indul. Hogy indulhat a lovas? Nem, a labdával. Hogyha valakinek leesik a labda, és a két fiú látja, akkor szóljanak, emeljék fel a kezüket, mert ők nem mindig látják. Melyik labda? Hát a bóják tetején van az a sárga. Minden bója tetején itt is látják, és a kis sárga gömb, az a terítése. Ha az leesik, azért szólnak, voltak ilyen fiúk. Ez csak olyan Jászminka. Készen van egy igazi tigris. Au, au, au. Ha nézem, te mi vagy? De egy oroszlán vagy. Apát nem hoztátok? Az is jön. Apát. Azt mit mondott apátok? Azt mondta, hogy ezt már végignézi, majd jön. Eddig képzeld el, egyik lónak beleesett. Az egyik lónak beleesett egyik ló belebotlott az akadályba. Aztán át tudott menni. Hogy csak egy van. Megyünk bikázni. Amikor már most alszik egy picika, az olyat lenni sem van, hogy ébreszti az oroszlán. Egyébként most országserte azon vagyok, hogy divatban hozzam a hétköznapi szórakozást. Elnevette magát, mondom, ne nevessél, én is ugyanúgy nevettek. Ne nevessél, nem nevetek. Ezt már jó. Na jó, hagyjuk akkor. Kész. Nyíregyházán sem utolsó sorban megcsettés. Tessék csak elgondolni, hol a pólótalál egy pénteki szombaton? Abba mi a jó? Abba mi a menő? Hát én hadd nézem meg, te hogy nézed. Szerdán! Igen, hát tigrisek vagyunk járni. Nekem is van sörényem. Akkor nem az. Táj? Nekem hosszú van jár. Nekem van egy. Nekem hosszú van, nekem meg nem. Klusóczki fejezte be a pályát skarlátnyergében. 3 perc, 4 másodperc az idő teljesítése, és 8 hibaponttal fejezte be a pályát, amely a gomba akadályjelenben volt.